mi választásunk a Hősök terére esett. Stábunknak nehézségek árán ugyan, de sikerült elkapnia néhány járókelőt, hogy röviden beszámoljanak nekünk arról, hogy miért szeretik a Hősök terét. Most ezeket tekinthetitek meg. Íme. Miért szereti ön a Hősök terét? Hát, mert magyar vagyok. És ezek a mi hőseink, és amilyen régen épült. Azt nem szerettem, amikor Gumbéláék 19-ben vörös lepedővel befették az egészet, és ide tettek egy Marx szobrot. Nem éltem akkor én még, de olvastam róla. Ami tiszta fehér volt, de minden más le volt takarva. Nem akartak, ezek mind ki akarják magyar történelmet pusztítani. Múltat, még a jövőt is, azon is dolgoznak. Miért szereted a Hősök terét? Miért jössz ide? Szerintem jól lehet sportolni, jók a lehetőségek, ide jár a legtöbb haver, ide járnak, és lehet rendesen sportolni, tehát nincsenek megszabva, hogy miket lehet, meg nem járnak nagyon ide, hogy megmondják. Egy szóval Budapest egyik leglátogatottabb terét, a Hősök terét mindenki szereti. Budapest nyáron sokkal szabadabb, Budapest nyáron sokkal szabadabb, Budapest nyáron sokkal szabadabb. Otthonrokodsz, lift le, irány az utca, vár a pesti plató meg a budai buszka. Nem kell katyó, idén ciki a szandál, együnk egy fagyit az oktogonnál, majd lábanyagba, csak úgy hanyagba. Nem csalódunk soha a magyar csajba, csupa komoly alvász, csupa formás erbek. Szólok még pár havernek, tali a nyugatinál, a forgóránál, az enyhébb bubisobb a szódánál, pisi szakban minden híd lábánál. Én nincs nálam gefa, várjál már, nem para, ha nincs nálad kanyi sem, mert sok a tér, sok a park, meg sok itt a kert, és az open air partikhoz nem kell kávé, ingyen van a BKV. Yeah! Budapest nyáron sokkal szabadabb, Budapest nyáron sokkal szabadabb, Budapest nyáron sokkal szabadabb. Budapest nyáron sokkal szabadabb, Budapest nyáron sokkal szabadabb, Budapest nyáron sokkal szabadabb, Budapest nyáron sokkal. What if you are the one, then this meeting here is fate. Future with a dog named Red by a house with a fireplace. This is the first I've seen your face, but there's a chance we are soulmates. I know this might sound crazy,